Na. Back to the Witcher. Hol tartottunk ebben? Ott tartottunk, hogy bejöttünk Királyhoz, ha jól emlékszem. Tehát, igen, meglátogatjuk a Krugbeg bog, azaz a görbelápi fúriákat. A csemegék ösvényén, igen. Megkereshetjük a bárónak a lányát Oxenfordben, azzal fogjuk kezdeni inkább. Trista, ez majd a későbbi cél. Aztán van a rakás mellékküldetésünk, amivel lassan kezdhetnénk majd valamit. Mit? Hát valamit. Ez a kirás quest. Összetevőket. Ezt vesszük elsősorban most. Hát bazd meg. Belepofázik. What do you need? Tell me. A man who fears no evil the pillar needs. Az én vagyok, köszönöm szépen. We've rites to conduct. Wandering souls to emerge. Csirkelábak még mindig szexik rajta. We've the circle to protect from these wretches. És mit kapok érte? Witches do naught for free, this the Pella knows. Not to fear. How to reward Szarni one for mondjuk their ingyen aid. járok, de... This too the Pella knows. Why hold the ritual at all? At times men die choking with regret. At times death takes them before they've tasted any bitterness in life. These poor souls, unfulfilled, cannot leave this vale of tears. Their spirits wander midst the living, must be judged, sent on their way. This we do on Forefathers' Eve. Segítünk neked a hülye rituálédban. You'd not refuse, the Pella knew. The time's come to gather the folk. Across the lake we must journey, to Fyke Isle. There in the circle of stones. Majd, most nem arra megyünk. The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight at midnight. Menjek oda most rögtön? Megy a faszom, hülye vagy? Várjál, neked milyen portékád van? Nem a... Téged meg a csirkelávaidat? Jó. Akkor békén hagylak, tudod mit? Nyaljásót. Oda megyünk. Királynak még ezt, még a legutolsó epizódban felvettük ezt a kis szívességet neki. Oda kocogunk gyorsan, nincs messze. A róccsal csak nehezebb lenne, mert itt a fák között elég nehéz navigálni. Szegény pacikát, ajjaj. Nem jó. Látok faszát azt. Szép bomba volt, Máté, gyönyörű. Találj már el egyet legalább. Te vagy a horszám. Lelöklek, gyere. Kökér. Fordítottam ATV, hát igen, már megtanultam az előzőből, hogy így kell. Lefelé. Dead. You're dead. Van még? Shakespeare-i. Ebben nincs Shakespeare, vagy mint hogy majd lesz. Shakes-es küld. Ennek a végén lesz? Lehet. Ennek a folyamatnak a végén az biztos, hogy pont ez a küldetése, azt nem tudom. Lehet. Ping-bong. Valami finom. Az igen, de szép hangod volt.
Jégjél, te mocsok! Szia, Death Punch Girl, neked is szép estét. Au. Au, au. Hú, de sok a HP-t, te neked miért van ilyen sok HP-t? De gyorsan ütöget ez a mocsok. Vagytok még? Persze, hogy vagytok még. Miért kérdezek ilyeneket? Szava vén ember. Na. Nem bunyózunk, felvesszük a zagyát. Neki is a minden szarját, meg neki is az agyát. Azt mondja, hogy itt. Wide, heavy Igen. wheels. Merchant's wagon. Vagy vonat. Az itt még nem volt. Letértünk az útról egy kicsit. Biztos volt itt egy kettőt fizet egyet ilyet akció. No way that was gonna end well. Leftovers, cuts of meat, cataplepus. Wonder what spell requires that. Királynak kell, úgyhogy Package still csomag intact. királynak. Don't sense anything magic though. Wonder how Kira will Szia, explain this Bogi. one. Human, from an artery. Can't be far. Wouldn't have made it. Ott fekszik a fánál, innen látom. Ja nem, eszi a démon. Menj innen, démon. Te a robbanó vagy mi? Azaz. Egy mocskos egy állat ez. Ki tudám Waited fingatni fell. rögtön. It never came. That's Velen for you. Igazi aranybányára bukkantunk, öreg haver, nem csak hogy teljes készletet eladtuk, de háromszoros áron a vevők mindent akarnak, bort, büklertől, minden. Jó, igen, óborig, fehér, vörös, rozé, amit csak akarsz. Katob-lepaszú, sózott marhát, borsot, fahéjat, szegfűszeget. Egy átlagos bevásárló lista egy vasárnap délután. Nem mondom, öreg haver, minden. Van egy kis gond, el kell vinni az árut velembe valami Csalitosvég nevű faluba, tudom, beszélés a háború, meg minden, de gondolja pénzre. Szereztem mellevelet, amely átjutott a pontáron, és onnan már csak egy ugrás is ott vagy. Minden rendben lesz, Klaus. 50-50-ben osztozunk. Hát, kedves Klaus, nem lett minden rendben. Üdv Geralt of Rivia. Baják, pityák. A Blaviken mészárosa. Hálósok. What? Szia Peri, jó játékot? Jó éjszakát. Köszi, hogy itt voltál. Kőzikék. Gyere Kira. Valami jót craftolni. Hajna. Üdv. Geralt, just when I was starting to miss you. Mondd már. Got those, substances you wanted? Splendid. I can finally begin my study of double arboreal racination patterns. But first, I'll... Brew yourself a mug of mulled wine? Saw what the wagon was carrying. Exquisite meats, expensive wines, Zerrikanian spices. Not a speck of magic. Care to tell me what you're up to? I would rather show you. But you must wait a bit. Ajó. Color me intrigued. Fine, I'll wait. Then shoo Megöletted outside. valaha Gonna slip királyt. into something more comfortable? Later. Igen.
Let's not get ahead of ourselves. Well, go on, out. Nem kell pattogni. You've been patient, thank you. It's almost ready. Huh? If I wanted to see white mice, I'd just get drunk. Note Ki that I lát said fehéreket akkor, amikor almost. berúg? Now don't interrupt. De szép egér vagy. Mi lett a harmadik? Third mouse. What happened to it? The spell has a 66.67% chance of success. I always use one more than I need, just in case. Ha. So Ez olyan, hogyha lett volna 3 Kira, lovunk. can I explain what's going on here? Know the fairy tale about Cinderella? Mm-hmm. True story it's based on, too. A Zoogle cropped up in a palace pond and ate Princess Cinderella whole. Left behind one slipper, so... I beg you, not another word about Zoogles. Now to return to the fairy tale. Pedig az jobban tetszik, mint az eredet. I'd like to escape these ghastly swamps for one magical night. I don't need a fairy godmother, I'll cast the spells myself. But I could use a Prince Charming. Ó. It just so happens you're the only decent candidate. Hát az in my én realm. vagyok. So, what do you say to a moonlight ride on horseback? And dinner? Inkább Netflixen chill, nem? I'm a witcher, Nem not a bokén gigolo. fuckboy. Don't flatter Gigolo. yourself. Az is jó. I don't want to shag you in the bushes, but to share a pleasant evening. But if no, then no. Ennyi. Oh, all right. I'll do it. Decent I megteszi. feel honored, truly. Before we go, there's one more thing. Gotta transform a pumpkin into a carriage? No. I shall transform our rancid rags into something more glamorous. Don't wince. It'll only be an illusion, won't hurt a bit. And at dawn, everything will return to normal. De jó lenne egyébként minden alkalomra, amire elmész, csak ugyanúgy mackónadrágba vagy, meg kényelmes otthoni pólóba, csak illúzió, hogy jól nézel ki, és normális ruhába mész az utcára, vagy valamilyen alkalomra. Tök jó lenne. Why not? Might as well go all out. Then hold on tight. Gvela Glan. Neked ez a kedvenc varázsszód egyébként. So, what do you think? Neckline too modest? It's just Csap right. még egy kicsit Well, I ki might also belőle. have changed your hair color while I was at it. I've always fancied dark-haired men. Oh well, any port in a storm. Well, off we go. Dinner's waiting. Last one there does the dishes. Szakadsz ismét jó. Giddy up. Hát. De az otthoni nadrág nem feltétlen. Versenyezzek? Ha hogy a faszomban, úgy lehagylak, hogy azt se tudod, hogy hova tűntem. Levágom az utat, mert köcsög vagyok. Takarodj, paraszt, versenyzünk. Nincs Witcher, maradjál csöndbe. Gyerünk, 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 aki hamarabb ér oda, azt kap a tortából. Menjél, te ló, ki ne fulladjál. Na jó, egy kicsit chill, gyerünk. Szőlova nem fullad. Aki hamarabb ér oda, az... Nem, aki később ér oda, azt fizet. Gyerünk, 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 itt van egy quest. Ne! Bevágok eléd, leszarom. Nem, csalóg a bazd meg. Ne, Jó. Nehogy már. Faszom. Congratulations. You'd make an excellent jockey. If That's only I not were a foot shorter and 5 stone lighter. Well, yes. But then I'd not have invited you here. Now do you see why I needed those Az kicsit substances? résziszt. Ezért? Azt, hogy nem lettem volna itt, akkor kinek rendelted volna ezt egyébként? Na jó, Even cinnamon and legyünk cloves, roasted kedvesek, capon with shallots. It was worth ha the már trouble. dugni fogunk. Shall I pour the white or the... Dry red, but let it breathe a little first. Well, never took you for a wine connoisseur.
Think witchers suck the marrow out of drowner bones and wash it down with puddle water? More or less. Well, we've chatted long enough on empty stomachs. Let's dig in. Must have cost you a small fortune. Sure you don't need me to pitch in? Please, I manage. You know, a dozen eggs here, a cock or gander there. Besides, my finances are about to improve. Hogy? How, Mit if you csinál? don't mind my asking? NFT bizniszbe szálltál be te is, mi? Very true. So, I've two options. I can either start cultivating turnips or leave. But that's not what I wish to discuss. Thank you once again, Geralt, for your help with the tower. You were fabulous. Not the first curse I've lifted. But among the most difficult, correct? What happened on that island? Why, I shiver at the thought. And the laboratory. I sincerely hope you burnt everything. The cages, the corpses, the papers. Persze. Te csak tudni akarod. De ezt miért érdekel, no? Because I grasped the importance of the studies conducted there. Meg In the wrong hát. hands, the findings could do immense harm. I'm sorry. Such a Mindenki gloomy azt subject to akarja. broach. I simply shouldn't have, not during our romantic dinner. Romantic? Thought we came here as friends. Friends. With With benefits. So? Szeretek, hát nem, Jennifert nem szeretem, mint hogy én, de most Geralt fejével gondolkodva. Ő szeretné Jennifer, de én nem azt szeretem. Hát itt... Na mi legyen? Nincs kedvem. Fáj a fejem, kéne egy algó pirin. Az második opció legyen? Más szeretek? Ez nem igaz. Kedved biztos van. Nekem? Vagy Geraltnak? Meddig nézik így egymást? Eddig 3 különbözőt mondtatok. Ez így nem segít. Hát Geralt az Jennifert szereti. És már emlékszik is rá. Kell az XP. Melyik ad XP-t? Hát XP-t nem is, de X-et, azaz tapasztalatod biztos ad a felső opció. Trisz is simán elbűvöltek. Fogjuk arra, hogy a varázslónő volt, nem én. Én téged szeretlek, de ezek a varázslónők... Megállnak igaza van. Your fairy tale, your rules. Really? Then close your eyes and count to 10. 1, 2, 3, 4. 4. All right, that's enough. Nem csináltad végig, így nem lesz Kira, igaz. wanna play hide and seek? Why not? Tessék! Az nem Kira volt, ugye? Nem, az ott a God. A helyi God. Azt mondja, hogy... That's scary. Értem. Guess we're playing out there. Nyugi, nem a nő volt az. Ti is úgy szoktatok végigfutni az erdőn, hogy ledobjátok az összes ruhátokat? Good. Won't have to fumble with fasteners. Jó nagy kotont húzotta. Vagy ez 2 nagy koton? Na mindegy. Minden alkalommal. Rendben, akkor megnyugodtam. Shame. Could have kept her shoes on. Na. Egyik cipő. Miért hagyta volna fenn a cipőt? He? Valami fétised Now van, where's Geralt? that Cinderella gone to? Ott a mupipőke. Ez az előjáték. Hide and seek. Meg vagy. Nem vagy meg. Feltesszük a shieldet, mert védekezés az fontos. Azt már miért nem dobtad le magadról? Congratulations.
Do I get a prize? I have nothing on me, but I'll think of something. És mire? Most akinek nincs erős idegzete, az most ne nézzen ide. Oh no, mellek, seggek. Know what they call that constellation in Zeracania? Miért tette vissza a mellett? Dragon something, I bet. No. Ez nem volt valami It has a different hosszú name. menet egyébként. But indecent, actually. Lean closer and I'll whisper it in your ear. Egvein nave. Köcsög. Kira? Where? Kihasználták a Put me to sleep with a testet. spell. Means she's up to something. Isle, the tower. Hája, nem az. Mindegy, mikor megyek oda a toronyhoz, ugye? Később is oda mehetek majd. Szerintem itt meg van egy jó quest. Csöksre meg seggekre kattintok át. Hát... Látod? M69 XP. Haladó tudás érdekében új sidequest. Geraltot kihasználta. Story of his life. Hova lett a cipellőm? Haló? Geralt, nincs ott egy cipő. Hülye vagy? Miért ez a felszerelés kerül rám egyébként? Mi ez a sejem naci? Mégis ez volt rajtam? Ezek kerültek. Ezt miért nem tudja visszatenni a játék? Hát nem azért a két filléréd. Jaj, nem teljesítettem anyja. Hát ilyen rövid idő alatt nem lehet. You didn't bring but a single scurvy run. No wonder he cursed us. We're doomed. Use Dagmar az a dagatmad. What? The sun flying from the moon? We're making offerings to the All-God, clearly. You too can seek his aid. That's if you've got fitting offerings. He scorned ours, then cursed the old village. Az apja faszát. Ez ki az az old The god? All-God, you call him. First I've heard. Is some new deity? Nay, 'tis ancient, revered by our forefathers. They say it were like this. Roslav of Oriton came here to gather brushwood. And suddenly, for no reason, a bush burst into flame. Then, Roslav heard a voice from the ground, demanding offerings and obedience. We've been coming here since then, bearing gifts, in exchange for which the All-God watches over us, keeps us from evil. Plain to see that. Lentről hallasz hangokat. Ó. Nem akarod esetleg megnézni, hogy mi van ott lent? So, what's wrong with your offerings? You needn't mock us. You can see right well we brought scraps. Before the war, I wouldn't give this such to me elms. But what can we do? Miaunt. Such are the times. And they're like to get worse. All-God said if he don't get a rafter of bacon and a barrel of beer at least, the rivers will fill up with frogs and lotuses or some such will devour the harvest. Lotus. Hát ez igen. Szóval milyen isten az, amelyik szalonnát kér meg sört, tehát hogy mondjuk lehetne a görög Bacchus. Nem, a Bacchus az római, Dionysos volt a görög esetleg. Beszélj I is. could Éhes. Jó. intercede on your behalf with this All-God of yours. Got a feeling we'd come to an understanding. Well, I suppose it can't hurt to try. To speak with him, you've to stand before Az the is a altar and bort, cry yeah. out, "All God, help a poor wretch in need." Who knows, he might just listen to a foreigner. Okay. Így lesz. Ezeket a szavakat fogom használni. Megkeressük mi ezt az old godot, hogy megbeszéljük vele, hogy mit kérjen.
Hun vagy? Baziliszkusz párlat. Something here. Where's that artifact Kira gave me? Na ezt ti nem találtátok meg, parasztok. What? Who dares disturb my divine being? Í, de szép vagy, ez Danny Herald of DeVito. Rivia. Pleasure. Huh. Expected the all-god to be corporeal in form, but never thought he'd be corpulent. Fattened up nicely at those peasants' expense. Expense? Expense? Not a word about the help I give in return. Blessings, Sex. solutions, and Megfektetjük őt. advice. Believe me, these folks need all of it. I'd watch over them still if they fulfilled their De szép a end. kezed. But lately they offer these pathetic scraps. That they steal from the mouths of their children, and to make matters worse, you cast a curse on them. And I'll not lift it till they bring me worthy offerings. I'm to settle for curds and whey? Not a chance. And you can tell them that. Van egy ötletem, megöllek. Beszélgessünk először, mielőtt ilyen konklúzióra For a jutunk. century or so. 100 éve. One winter Hova I found szarsz? shelter here. Built a fire so large the flames leapt through the crack, lit the bushes above. I coughed from the smoke, and suddenly heard a peasant. Van ölelni való, nem? Out of nowhere, he called. A miracle. Thus, I became a god. Parasite, more like. Maybe so. But Szia, what megy Freya jó. and Nem. then? Sokadik. Demanding Streamen prayers and első. offerings, given naught in return. I talk at least. Nem akarom megölni, mert Geralt az nem olyan. Először melyik endinget kaptam? Fú, nem tudom, őszinte legyek, nem emlékszem elsőre melyiket, azt tudom, hogy mindegyiket csináltam már. Nem, az vagy nincs meg, nagyon hosszúak ezek a végigjátszások, és nem nagyon ragadt meg, mert minden évben kijátszottam, és úgymond úgy egybe folynak ezek a dolgok. Listen here, lard ass. You're gonna be satisfied with what you get, or I'll feed you to the ravens. Plowing reformers. No, fine. I'll sup more modestly. But just till the end of the war, not one day longer. Jéj! Szóra bírtuk. Nem olyan kemény az. Elveszem azt. Micsoda rudak vannak itt. Mármint dimeritív rudak. Ha nem kell. És csak kidobjuk. Nem lehet eladni sem, az a baj. Szóval dobálják itt le neked az izéket? De hogy hozod le ide? Ez, hogy beadta az unalmast, hogy érted? Anything new? Uah. Talk to your old god, face to face. And will he show us mercy? He will. Promise to be Nem az, pleased hogy with whatever you bring. beszéltél az Istenünkkel szemtől szemben, hanem hogy és mit mondott? Thanks, Witcher. Oh, one last thing. Did you know there's a crypt beneath this hill? Might want to take a look értem. sometime. Architecture's fascinating. Architecture's fascinating. Menjetek le, nézzétek meg majd mi van. Tanulságos lesz mindenkinek. Na, akkor most jönne az, hogy talán Oxenfurt. Azért Oxenfurt, mert
Bárónak a lányával kéne beszélni, úgyhogy elmegyünk oda. Azt a párat bejárjuk, azt elmegyünk Oxenföld szerint. Az a terve előre. Már lehet előbb a báróval kéne beszélni most hirtelen. Hogy is van ez? Beszélhetek már most. Beszéljünk el a báróval. Utána keressük meg a családját, mármint a lányát. Nem lehet így teleportálni. Ez egy olyan hülye helyen van ez a poszt, hogy miért nem tudták feltenni a kastélyba tetejébe. Láttam, van egy olyan mod egyébként, ami csak ezt az egy posztot felteszi oda tetejére, és mennyire jó mod. Best mod ever, 10/10. Karé. Játszadál. Átugrólak. Nem. Belerúgtam. Illetlen. Ne ugassál. Megélezzük. Nem élezzük. Igen, megmentettelek. Won't ever forget that. Here, I'm grateful. Nem lehet alkudni egy kicsit több. Boy. How about 30? 40? Ti most basztatjátok? Miért basztatod? Ja, nem tudok vele mit csinálni. Itt van valami barlang. Én jól emlékszem. Pont itt lefelé valahol. Ja. What is it? Mit akarsz? That night when the Baron ordered everyone to lock their doors, stay inside. What did you and the Baron do? Gotta ask the Baron about that. Dugtunk. Speaking of which, Közöd. know where he is. Garden. Spends a lot of time sitting there of late. Drunk. No. Don't drink, don't eat. Just sits. That's weird. Szereti biztos az illatát. Hun vagy he? Optima. Ez drága cucc. Hát csak. Igen, mondtad. Barlang. Szia Norbi. Ez mi ez? Régi szerelmes level. There you are. Szia Renáta. See the hollyhock there? The violet blooms. Brought the plants here from Nazaire. Anna had read some story. Insisted on having them. Spent hours tending to them, trimming, pruning. She was so content at that. And them, the frilly ones, called birds of paradise in Zerrikania. But Tamara called them dragons of paradise. She adored them. Damn shame I'll never learn which blooms would please Dea most. Though it's good to know her spirit's free. Got some information about your family. You've learned something? Well, let's go inside. It's a bit chilly out. Any news for me? Your daughter's in Oxenford. What the blazes? She all right? In good health? Safe? Why haven't you brought her back? Never offered to do that. Korábbi. How do you know she's safe? You see her at least?
No, but I talked to the man who helped her escape and then took her in. Tamara is safe and sound. From what I gathered, she has no desire to see you again, no intention to return. I shan't trust some peasant dolt. I shan't trust whoever it is helped her. I need to know for certain she's safe. Megnézzük, ne aggódjál. You must be sure. See her yourself. I shan't believe anyone else. Jó van zárva. That much I Mi van, can do. hogyha az ember ilyen válaszokat ad egyébként? Grateful. Talán még úgy visszajöhet így változtatni ezen? And this might prove useful. What is it? Kaptunk A nem letter of levelet. safe conduct. Ever since the Redanians took hold of the Pontar Delta, they made it damned hard to get to Novigrad without one. Very well. You were to find them both. What of Anna? Learned anything? Nothing yet, but I'm on her trail. Well, what are you waiting for? For you to tell me about Ciri, like we agreed. Fine. A word once given. When Ciri was on the mend, we took her out on a hunt. Thought a bit of galloping would warm up her limbs, gone stiff from so much bed rest. That lass of yours, pure luck in the flesh. To hunt down a wild boar that size, why, worthy of one of King Foltest's feasts, were he still among the living. Ciri, come! Our haunt should be yours as I see it. Báró mindig ugyanebben a szép ruhában van. Oh, you done well, lass. Not bad. Not bad at all. But who goes boar hunting with a sword? No bow at hand, no spear. My sword was all I had. Well, you brandished it beautifully. Where'd they teach you that, anyway? Jó éjszakát, ánosszuk ezt. Szia. Üdös, de legalább szép, mármint a ruhája. At Kermorhen? Büszkék vagyunk. Witcher school there, aye. But they only took lads as I recall. Nem vagyunk witcherek. I'm not a witcher. Just grew up there. I believe it, seeing how you swing that sword. Know any of them potions? Not so much. A bit. Because you see, at times I get this pinching back here. Shut it, Egrin. Utasd meg Nobody cares orvosra. about your backside. A woman could swing a sword. I've knowed one. But never seen a lady mount anything but a cock proper. All tipsy on horseback. Nothing strange on account they bloody mount them sideways. Perhaps you'd care to wager? Think you can outrun me on an horse? Naturally. What's the stake? Black mare. The one in the stable. Oh, that won't do it all. Puszi vagy. You get the jitters? No. So why Olyan not? McFly. The horse is mine. Oh. To race the Baron Fanboy. himself. I'd consider it an honor. Oh, that'd be a sight to behold. Would it ever? Done. But if I win, I take your sword. Agreed. I'd not drink Ah, any ja, more de this nekik a night. sziraját, hülye I want vagy. your head about you. We start at daybreak. Annyira biztos a dolgában, hogy felteszi rá még a kardját is. Én nem lennék azért biztos ennyire. Wow. Hát én ezt nem tudom, mindjárt megnézem. Ready? As ever, first one to the tower. Man chop! Come on, Ciri, don't you embarrass us! Kiszorítalak? Úgy kell mindig kezdeni, hogy kiszorítod. Itt nem tudom megnézni az enciklopédiát. Szférák együttállása.
Legnagyobb? Igen, igen, igen. That much difficulty-n toljuk. Hopp. Hopp, maradsz, maradsz, maradsz. Menjél el! Menjél el! Menjél el! Hú. You're wind, not woman. Worthy of the best horse. The mare is yours. Thank you. Kulcs hozzá hol van? What? És... jön a griff. Another chance to win. Nem is griff, mi ez? Cockatrice. She screamed Cucorix. like a mad woman. In an instant, all had forgotten the wager. Every man ran to save his skin, even were it to break his neck. And they make it? Some, aye. Others were not so fortunate. But what happened then? I must say, Witcher, seen a lot, but nothing like this. Never. Uh-oh. I know that look. You're a fast learner. You'll know the rest once you find my wife. Working on it. Vészeket, Laura. And making piss-poor progress. They split up. Hadn't considered that possibility before. But don't worry. I'll find Anna too. Kventezhetünk. Kérdezzük már meg a boszorkányokról. I pay no heed to peasant babbling. Common folk see witches, wizardry, devils, and who knows what the fuck else every which way they turn. Ja, most jöttél? Jó, jó, jó. Ó, szia, Laura. How do you wind up here? Just curious. It's no secret. I was a Temerian soldier. My unit smashed at the war's start. Soon after, we lost hope of regrouping, driving the foe back. Those who remained wandered north. Others, deserters or merely broken men, joined us. We were a snowball rolling down a slope. By the time we reached Crow's Perch, I commanded a sizable force. Just march into the fortress, make yourselves at home? With Nilfgaard advancing, the local lord had fled, abandoned the perch. Once this war's over and Nilfgaard's victorious, the Black Ones will grant me a title. All talk of a self-proclaimed baron will cease. Can't help wondering why you made a deal with the Nilfgaardians. What could I do? Cast myself at them and die a hero. Attól nem hiszem, hogy velük dolgozik. Kell csak kiegyeztek. Rather live as a Ja, fuck a hero's death, így van. None will remember it. Temeria is no more. There's naught left to betray. The local Nilfgaardian garrison doesn't look that strong. What of it? Even were I to attack, cut them down to a man, others will come soon. Black Ones will flood this Nem land. lehet ellenállni Nilfgaardnak, főleg nem egy ilyen kis várral és sereggel. Gwentezzünk. Ever play Gwent? I do. And Téged el kell verni amúgy is. If you've a deck, sit down. Outplay me. Tőled kapom and I'll Geralt a give you one Friviát. of my unique cards. How's that for enticement? De. Most. Let's lay him down. Csapsz ki, amit van. Tessék? Nem. Nem. Jó, mehetünk. Őt már nem lesz olyan egyszerű elverni szerintem. Azt mondja, hogy de sok ilyen nem van, nem kell. Aha, de szarlapokat kaptam. Egyel jobb. Hát... pakoljuk ki akkor a siege lapokat. Anyát térde kalácsát. Az egy jó kártya. A legmagasabb értékűt eltávolítja. Legmagasabb értékű kártyákat mind eltávolítja a csatamezőről. Ó, egy kiramec. Nem kell ám amúgy.
egy vezemír. Elködösítünk. Az erős. Ez még erősebb. Pátfaszát. Tegyek le bazd meg egy izét. Miért nem kaptam egy ilyen rohadt izét? Kémkártyát. Neked meg van. Fel tudom venni. Viszont az öreg Dijkstrát. Ha? Feladjuk. Még egy kémkártya? Nagyon jó. Nekem is. Hops, ez mondjuk lehet így sok... De sok értéket adtam neked, rohagy meg. Ha. Hát ezt bizony felvesszük. Az, hogy kijátszom-e? Hát ez nekem van 19, neki 29, tehát... Igazából le tudok pakolni még 10-et, meg még 1-et, akkor nyernék. De az úgy... Nem sok, mert neki van 5 kártyája. Inkább ezt a kört már úgyis elbuktam, akkor kapjak még 1 kártyát, ami lehet, hogy hasznos. 2-t is. Ez így jó. Jó. Odaadtuk neki ezt a kört, hogy legyen több esély. Előre még húzott egy kártyát, rohadjon meg. Rohadj meg. Faszom kémpaklik. De geci erősek. Annyi kártyát húz, amennyit nem. Ennyi? Passz? Passz meg a faszért raktam le. 7 kártyája van nekem, meg 4, az a baj. Faszomtalan. Hát... Kicsapjuk, amink van. Anyád. Azt szed. Csak azt szed. Nem. Remélem nincs több ilyened, mert akkor beszoptam a faszt. Hát lassan úgy néz ki, így is, úgy is. Na, szia Voxter! Hát ha még van bármilyen kártyád, ezt azért leteszem. Hát ha olyat tesz... Ez a... Nem, én passzoltam. Ne tegyél kártyát! Ez egy egál. Azt akkor mi van? Menj már faszomba! Hát... Nem már... Akkor újat. Azt hogy lett döntetlen. Zé... Ó... Én köröm. Menjél már a pélóba. Remélem teszel még le. Nekem miért nincsenek ilyen... Ja, ennyi volt? Feladod? Betettem ezt a 8-as. Beteszem? Nem. Teszem.
19. Most ezt visszaveszem ezt. Akkor lesz 18, 17, 16 döntet. Nem jó. Visszahaladni. Ó, bele lehetem merülni ebbe a Gwentbe nagyon. Ez csak az egyszerűsített Gwent. Egy vezemír. Csirájába elfolytjuk a tevékenységet. Ó, te is lepakolod azt a kártyádat. Elkezdhetek játszani azzal, hogy még van 2 dikolyom, egyet leteszek. Legalább egy köröm elmegy. Látom, hogy ő mit fog kitenni. Nagyon jó, az lesz a következő dikolyom, mert olyan nekem is kell a kémkártya. Ki is játszok azonnal, 2 lapot húzhatok, úgyhogy bőven megéri ezt az 1 pontot odaadni neki. Nekem még úgyis, de jó van, még egy kémkártyám. Őt a rangeret is be fogom ködösíteni, geci jó, nagyon jó. Jó lesz, jó lesz. Egy resurrection kell. Kezdjük azzal, hogy visszahozunk egy erős katapultot. Ó. Rakjuk a másik erős katapultot. Te is lerakod. Eltüntetjük a range-edeket. Nagy erőfölény. Ezt pakolhatod. Ezt én is leteszem. Nem akarok passzolni, nehogy legyen valami Joker kártyája itt a végére. Eltünteti itt az összes ködeffektet. Na most az a baj, hogy muszáj letennem. Win? Egál. Az meg. Utolsó kör is egál lesz. Neki már nincs kártyája, én meg már nem tudok letenni semmit, aminek van ereje. Ja, győztem. Ja, neki elfogyott a kártyája. Köszönöm. Köszönöm, új szabály, ezt se tudtam. Második körbe egálozunk, harmadik körben nincs kártyája, akkor én nyerek. Jó. Eddig én nyertem. Legalább egy kört. Jól van. Megvan. Rohagyj meg. Ki van ez számolva? Take the card. A few felons short on worthy opponents. Boat builder in Oraton might be one. There was also an old soothsayer. Lived east of here, near the windmill, last I heard. Szép csirkelábban vannak. About as reasonable as an old mare, but he plays a devilish hand. In fact, I don't rightly know that you're ready for him. Mit kaptam? Milyen kártyát kaptam? Sigismund Dijkstra. Nagyon jó, kiváló kémkártya. Legjobb. Elég sok pontot ad az ellenfélnek, de a kémkártyáknak tök... Hát az nem tök mindegy, jó lenne, ha kevesebbet adna, de... Hát a Dijkstra az ilyen köcsög, úgyhogy... Na mi van már megint? Witcher! When you find my daughter, will you give her this? Azt ezt ott fönt nem tudtad volna ide adni? Hogy ne adnám? Biztos, hogy imádni fogja. Oké. Jót beszélget. Elfelejtette. Hát tényleg.
Kerítés. Hát a kerítésen. Egy ilyen, egy olyan. Ó, de szép a napsugárzás. Ilyet sem mondtak még, mert ez egy értelmetlen mondat. Nem az. Na, megyünk Oxenfordbe, keressük Tamarát. Quite the work my man's got, eh? Not half bad. Igen? Melyik karácsonyfa? Jaj, be szép. Összes viselt kijátszottad? Így van. Mire rímel ez most? Én nem lemaradtam. Mire gondoltok? Vagy mit mondtam, amire ez most így? Hogy jól van. Nyomjátok meg egymás elméjét. Nézzük ezt. Mi vagy te? Oh shit, here we go again. Úgy kelt fel, szerencsétlen. Olyan nagy lendülettel. Hey ho! Hey ho! Jaj, ez... Jajjaj, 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 jajjaj. Jajjaj, jajjaj. Jaj, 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 jaj. Jó. Csak lefordultam. Tézit kell róla megkérdezni, hogy tényleg legendás a szinkron, ha már ő szinkron dramaturg. Mit gondol arról a szinkronról? Biztos jó véleménnyel van róla. Au, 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 au. Hú, de rondák vagytok. Kisufók. Hopp. Égje, te bolond! Belenéztél kardomba. Nyek, nyek, nyisz, megvagytok. Is you dead? Jó. Nekker karom, nekker lófasz. Nekem a... sajnálom, elfelejtettem mit akarok mondani, az úgy beleégett az agyamba, mert annyiszor hallottam, hogy ez hihetetlen. Ide megyek? Milyen szinkron? Witcher egy szinkron. Medveszett. Kiváló medvenadra. Hoppá. Ajjaj, sokan vagytok. Ajjaj, nem jó. De rohadt sokan vagytok. Gyakorolták volna. Vannak vagy ketten, rohadjanak meg. Hú! Passzoljatok meg. Itt főztök. És kérek. Már ettem. Kicirúnak. Hangos volt, ja, hogy fölrúgtam a dobozt, jól van. Az a lényeg, hogy a lábam elejé figyelek. Jobb sárkány álom. Mitől lesz jobb a sárkány?
trollpárlat. Harry Potterből a trolltakony, az a trollpárlat. Mi van itt? Ja, nekkervér. Nekker. Hercegnőt. Tényleg, mert itt volt a massziszet. Erre semmi. Zakutca. És zakutca. Csak zakutca, jó. Megyünk vissza. Miért maradt ilyen a... Hát ez nem szürkült ki biza nekem se. Most szürkült ki, jó. Mi az a sárkányálom? Bomba, sárkányálom, meggyújtva. Jaj, ez izé, Dragon's Puff, nem? Mi annak a neve? Ez van hatékonyabb, meg mi hatékonyabb ebből is. Olajokból. Csak valami kéne. Bölény. És alapanyag kellenek bőven. Veletek azok meg. Maribor erde. Használni, de lecraftoljuk. Zavar, hogy nincs lecraft. Azt mondja, hogy... Mi? Szóval sima szörny fészek lesz. Devil's Puffból. Hogy lett sárkányálom? Ja, a zöld felé menjek, jó. A zöldet kövesd, Máté. Van Dragon's Dream is. Ja, ez a Devil's Puffball és ez a Dragon's Dream. Jó, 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 oké. Oké. Jó, mert összekevertem én. Mit vigor, rát, vigor! Pedig a vigorra nem teszünk pontot, mert az HP-ted és ez a buzi. A Dark Souls-ban. Ugye ezt tudjuk, kedves dezertőr úr. Hoppá. Pusztulj már. De ketté basztam. Azt mondja, hogy kell nekem Hangman's Oil. Kasztott ember mérge. Tudom, nagyon blokkoltok. Sokat PvP-ztek, mi? Apádnak a... Au! Oh! Hát fiam, az fight. Vagy fight. Au! Nem szabad. Nem? A vezérek miért ilyen táposak mindig? Meghalt a vezéred. Most te mit fogsz csinálni? És csak... Azt mondja. Ja, ez a... igen, van olyan. Az egy talentpont. Igany oldat. Szeretné onnan kijönni? Árusnak nézel ki. El nem küldött levél. Le fogja baszni a főnöket. Drága Helkém, emlékszem, azt mondtad, hogy hát ez egy kurva hosszú levél, hát ezt már nem olvasom, ennyit nem bírok olvasni. Igen. Tehát arról beszéltek, hogy elkaptátok a keres.
Hát apu nem lesz otthon, mert aput levágta Geralt of Rivia. Csipkés piros gyöngyös hálóinget vett fel azért. És pirosíts meg. Ez valami szex hirdetés? És a menlevel. Szárva kulcs kell hozzá. Hát akkor te ott maradsz. Hol a vezír? Ott a vezír. Gyere. Mehetsz. Mehetsz. Nem mész? Halló? Elnézést, de... From his store by the bridge across the Pontar. Got goods for the army mostly. But I'll make an exception for you. De kibaszottul hálás, hogy rohadjon meg. Azt átmegy a banditákon egyébként, ott ugye banditák mellett sétál el. Na mindegy. Ó, Istenem. Jó, ez a kastély szép, ahol megyek, azt szeretem. Very good kastély. Nincs valami lúgy. Nyomtam, de nem vette fel. Na, itt valami lúgy. Van egy könyv, ami zegzes. Van nem volt. Kámaszutra. Vagy a szürke 50 árnyalat. Most nem teheted ezt már hagyd döntsem már el én. Jajjaj, ott van valami dög. Ez mi az? Mi vagy te? Endriág. Not bad, you piece of field. Elszaporodtak itt a rákcsál. Nem szereted a heavyeteket, látom. Fúj, de rondállat. Endriák szív, az mint a kellett volna valamihez. Csak behalucináltam. Lehet, hogy kellett, csak lehet még kellett más is. Na, nézelődjünk szét itt bent. Igen? Jaj. Heavyeteket nem. Áú! Áú! Ne folysz! Áú! Úgy van. Jól mondod. Na. Na. Nézzük hát valamelyik hasznos. Na, utód csak ki ezt a Driágot. Törp spiritus, törp lófaszusz. De armor. Hanem. Ad egy-két bónusz, többihez képest. En någon mabet had morg. Tájad morg. Könyv összege csak pár oldal maradt épp. Jivisz mi velén kente... Jó. Azt ezt ki tudja elolvasni. Hát Geralt nem. Valami ősi nyelven íródott. Minden nyelven. Itt mik lesznek itt? Hárpiák? Ami hasonló.
elfogyott a bombám. Na, de leragadtál. De mocskos egy állatot lettek, de utálom ezeket, főleg a sziréneket. Milyen jó, mindegy szignom. Megnyugtató. Mindegyik döglött. Nem, még van egy. Gyere, hun vagy. Nem ér csalni. Lépcsőre esünk, akkor is dögleni kell. Ő még megpróbálta azért. Megpróbált elrepülni, de nem sikerült neki. Ne jöjjön már még több. Mozog. Ne ordi be. Te. Ajaj, itt ez a lépcső. Nem repülsz el, itt maradsz. Ja. Tudta, hogy nem megy az ugrás kombat közben. Tönkretétel, tegyük tönkre. Hárpia, minden a hárpia. Zöld mutagén, ez ritka fajta. Nem. George Witcher vallomása. Falsztik levele. Griffkard. Alulírat Kegeni Gorge, vagy Horge, vagy a George fővállalkozás Witcher, az adom elő. Eleme jár üdvözlést kaptam, hogy egyik szakértői vallomása vállalat a Duffieldi Bartoslev ügyében. Fennevezett Bartoslevot azzal vállalják, hogy hajóroncsokot fosztogatott az ő közelében. Festékre pedig élirércek a család helyén kibocsát. Tehát nincs nyomban akként tanúskodom, hogy élirércek említető tevékenység útra nyomokat nem találtam. Nem lehetem tovább a délirércek, mamunok, ernimfek vagy más légés kísértetek. Hát semminek szokásom megpárat szárazföldi vagy tengeri utazókat késükkel tévútra csalni. Feltártam azonban a katasztrófák valódi okát, azokat nem a vádlott által hibáztatott élirércek, sem is a toronyőr mulasztási elő. Helyi csavaró gyújtogatott tüzet a hegyen éjjel, hogy az zátonyokon megtört gerincű hajókat jobb kedvükre kiszhassák. Köszönjük be. Bardosló félvezett a nyomokra, a családi tüzeik hamuját nekem megmutatta. Állítós tanúsítom tehát, hogy toronyőr Luffieldi Bartoslava terhére rót bűnökben nem vétkes és szabadon bocsátandó. Alázatosan kérem továbbá az ítészeket, hogy a toronyőrt és családját vegyék oltalmunkban, miután Bartoslav fél által mondottak nyomán alappal feltételezhető, hogy egyesek megkísérnek rajtuk bosszút állni. Én magam a család oltalmazója nem lehetek, mivel megbízás kötelez körbedom tetején tanyázó sárkány mielőbbi fellelésére és elírtására. Ezt elképzelem, hogy egy Witcher ilyeneket beszél. Milyen tanult Witcher ez? Geralt ilyeneket nem mondana, biztos vagyok benne. Azt mondja, fuck. Balesztik levele, úgy... Mi? Kramerhez. Próbálom mond neki, hogy... Kell adásunk, azt találom a fejedet. Inkább a seggedet vakarod, és azt kérdez, hogy jó, de még mennyire szerencsém, olyan Witcher mellé sorolta, aki fél lábban már sírban volt. Aha. Szóval itt mit maradtál George Witcher mellett? Ültem ott is néztem, hogy szenved. Meg úgy sem szükség ezekre a holmikra és papírokra, ott tovább megy, mi meg viszont megcsináljuk szerencsénk. Világban sikerül váron túladni rajtunk. Lóallam sojtozásod, de hagyj fel vele. Nem vette a minősült, nem is észrevenni, hogy vállalnak lábakat. Szomorú az, hogy a Witcher derékember először segített a bárónak megoldani a világítató rejtéjét, ami zátonyra vezette a hajókat, aztán megölte a sárkányt, ami a parasztokat pusztította. Gond az, hogy a sárkány nem könnyű zsákmány, és a mi bátor hősünk komoly sebeket kapott.
Nem éri túl, és sírba teszik görbedom alján, indulok hozzá. Jut eszembe, kíváncsi vagyok, hogy akarják kriptába tenni, úgy hívják a vámpér tanyázik ott. Vámpér. Pár flaskát is elemeltem a Witcherről, de mivel a tartalmuk úgy se állna el, míg hazaérek, muszáj lesz megkóstolnom. Hát ezt... Te beszoptad, öregem. Ha te azt megkóstoltad, akkor azért maradt ilyen szép belőled. Szép maradványod van. Gyökér. Gyerekek, ne igyatok bele a Witcher potionokba, nem egészsége. Csak a Witchereknek. Mász. Ez nem egy Uncharted, de hát. Hát száraz try volt, de tovább megpróbáltam. Ja. Nem tetszenek a griffes cuccok. Hát ott nem attól lesz a vajálkozó. És hát nem attól, hogy összeiszed az összeset, specifikusan arra célra készített italt kell meginni, és nem itt, hanem a Witcher iskolában. Miután már a képzés nagy részén túl vagy. Mindjárt jövök, elmegyek kísérni, pár perc, meg nyújtózni.
Na. Miután szétvertük egymást, kellően folytassuk, hogy verjük a szörnyeket is kellően. Az jójuk. Hordjuk. Azt mondja, hogy... Enyém már, hát milyen Witcher vagy te, mert állt egy kis pocsolya. Toss a coin to your vatyák. Ott mi lesz? Szörnyi jaj. Mocskok. Pusztulj már! Pusztulj! Gyerünk! Meghalt. Jó. Mindegyik meghalt. Nem halt meg, mert még jönnek. Most születtek. Rögtön. Áú. De hangosak a legyek. Neckers surface here. Dig their way out. Hát ez már nem sokáig. Mellé dobtam a bombát, de nem baj. Nek kell lófasz, várjál már. Nem az kell. Az mi az? Ja, az vagy a szem. Másnak a szeme. Jól van. Nem baj. Akkor itt elcsináltuk itt éjszakon ezeket a kérdőjeleket, ugye? Igen, és akkor mehetünk Oxenfordbe. Jó, ott a híd, oda mennyi. Aztán benézünk. Na, mondom, aztán benézünk. Beszélünk Tamarával, a többi sidequestet egyelőre anyagoljuk, majd aztán megyünk vissza a báróhoz valószínűleg. Aztán megyünk végre a boszorkányokhoz, az igazi boszorkányokhoz. Gyönyörű egy állatokhoz. Ikni. Prince szőlő. Ez Prince szőlő? Szőlő herceg. Mi van? Arra van a híd, jó. Árus. Adjál portéka. Greetings. Greetings. Az mind nálad van. Ez mind mered a pofámba nyomni. Hát, na várj, akkor arra jó lesz el, hogy ezeket így leved rólam. Ezeket szét is lehetne szedni anyagért, de... Újosok, vidd innen. Tökéletes. Farewell. Viszontlátásra. Merre megyek? Arra. Mi? Tesó, te arról jöttél. Haló? Te nem arra... Na jó, mindegy. Honor in the fatherland. Eléd is. Jó, meg 3 pounds of meat. Csak túljam le a torkod. Ez jó megfulladsz benne. Na, ő már köhög is. Igaza van. Én mekkora parasz vagyok, mindenkit. Leszarom, én megyek. Nem érdekel. Azt majd én tudom. The plague? No. We're to not let folk no. visit it. It's an order, so I don't, unless someone's got a pass. Van passzom. Ki tiltotta meg? Talán a Radovid. Doesn't want paupers and refugees pissing all over his beautiful city.
Apart from which, when folk can go hither and thither, always a chance some spy'll slink through. This way, spies got it harder. So, no pass, no passage. Van. This what you mean? Let me look at that. Missing a seal, the red one. Impossible. Department of Civil Defense forgot again. They're really off their heads these days. Happens, so be it. You may come through. Jó van. Azt hittem, hogy nem fog beengedni. Milyen jó, hogy ilyen nagy blokád van, az misőt a pecsét, biztos elfelejtették, menjél be nyugodtan, semmi probléma. Itt van a follow alert, bélpoklos, köszönöm szépen követésed. Pont a kamera alatt van a follow alert, mert áttettem a kamerát a másik oldalra. Na, megérkeztünk végre ide, és Tamarához, meg persze ahhoz a hirdető táblához. Ez a legfontosabb. Szép város ez az Oxenfurt. Ja, megnézzük azt a páncélost. Most nézzük meg. Itt. Ez nem ajtó. Mindegyik úgy néz ki, de ez nem ajtó. Ez látod? Na, ugyanúgy nézett ki. Greetings. My, a witcher. Something tells me I'll finally get something interesting to do. Sure doesn't look like you're short on work. So this, a Redanian army order, but there's no pleasure in't. One after the other, same thing time and again, no finesse required. Looking to perfect your craft? Of course. Crafting's like ploughing a maze. Of course. Fall into a rut and, well, sure, you'll get the job done, but there'll be no hoops, no hollers, no standing ovation. So, got any special requests for me? Help me stay on form? Still talking about armor, aren't we? Remélem. Ó, lehet veled gwentezni. Nézzük először, mi van nálad. Jó sok ábra, de én ezért pénzt nem fogok kiadni. Az biztos. Mit tudok neked eladni? Vigyed. Azokat ne vigyed. Ár szerint. Ez jó drága. Ez mi a faszom? Gyémántpar. Jó drága. Tudnám, hogy ezekből mi kell majd később. Na várjál, nézzük, hogy mit tudsz csinálni. Ó, szexi. Azt mondja, hogy 6-os az szép. Érek? Érek. Egyéb markolat. Nope. Ilyet is tudnál? Nem elég a szintem. Hanyas vagyok? 7-es. Viszont egy ilyet tudsz. Craftoljunk le akkor egy-két armort, ha már lehet. De szép kis armorok ezek. Ahhoz képest, ami nekem van legalábbis. Csak ezt tudom, ugye? 4 fonal. Nehogy már nincs fonal. Tudom, hogy lesz. Bőven pénzem. Annyit fog alkutni amúgy is mindenkivel, hogy mindenkivel a legnagyobb árat kihozzuk. Ha centenként kell kialkutni, akkor is 4 fonal. Azt itt nem tudsz csinálni. Mi azt szétkezd? De tudsz. 4, 2, 3. Nem, madrág. Azt mondja, hogy... Szexi. Szétszedhet mondjuk... Ezekből mit tud csinálni? Most a rudat...
Ebből sejmet a rúnából. Érdekel. Mindegy. Ugye visszajövök veled gventezni, csak felöltözök. Nem. Leszerelés. Hopp. 100-szor jön. Kevesebb élet, de... Igen, ide belekúrjuk. Azt jók vagyunk. Hát tudom, hogy kicser cuccok jók, de most már olyan gyenge volt mindenem, úgyhogy inkább lekraftolok egy-két dolgot. De úgyis a Witcher cuccokból úgy lesz majd, hogy ami nincs, azt megveszem általában. Már ha lesz hozzá pénzem, mert kurva drága lesz majd a végén, főleg a Grandmaster verzió. Szia, Houdini van. Na, ez nekem kell paklimba, igen. Jövő, tudom, hogy sok kártya van a paklimba, de nem baj. Nyerjünk hasznosat. Na jó, hát... Oké. Azt meg alig van. Ezt nem hiszem el. És még egy kémet se kaptam. Na az a legjobb kémkártya. De 12 lapod van már, ezt nem tudom felszedni, ugye? Nem. Hát ezt már most elvesztettem szerintem. Neked ilyen kártyáid vannak, akkor ne később kell visszajönni. Van egy olyan érzésem. Hát ez esélytelen. Most arra használjuk, hogy visszavegyünk egy-két kártyát. Visszatikolyоzzuk magunknak. Minél több kártyát pakoljon le a parasztja. Arra megyünk. Az mocsok. Én most elkezdek felpakolni. Az a baj, hogy... passzolni fog. Passzolni fogsz, ugye? Jopp. Muszáj minél több kártya nálam legyen, úgyhogy... Akkor let's go így. És mindig van 8 kártyája. Persze már, neked milyen paklid van? Oké. Ez kár volt neked korán elpasszolni. Van 13. Húzhatok egy. 15. 16. Jó, hát nézzük. Nem már. És zsiráf. Jó, itt feljött. Kább. Mocsok. Ne legyen már több lapod. Hallod, rohadjál el ott, ahol vagy. Feladni. Jó. Hozzád majd visszajövök. Neked túl jó lapjaid vannak. Penótot nem szeretem, csak a sóskát.
De egyik quest. Lokva. Trollok, szörnyeteg, oxenfurt, erdőben, erdei bestiaj, csaló, nagy büdös csaló van a környéken, és játszak Stepannal. Jól van, ez 6 különböző küldetés, csak így rögtön. Adjuk is hozzá az összeset. Hangos az utcai banda. Mivel kereskedsz? Elden Ring kéne holnapra. Let me see. Might pick something. Ami. Festék. Ez milyen küldetés ez kell? Nem baj, legyen na. Aztán lehet, hogy semmire nem jó. Ja, tényleg a trolloshoz. Megnézzük, veled lehetek ventelni. Vagy neked is már ilyen király paklid van. Tiszta idő. Tiszta szar. Neked nincs párod, ez jó ötlet volt. Nincsed, ranged, egy méli, egy. Kell lesz akkor. Elég jó az 1000. Szerintem. Nekem erősebb lesz a Siege sorom. Kirámetsz. Hát ha ezt leteszem neked, azt utána passzolni fog, mert az, hogy lesz elég kártyája lent. Very good. Very good. És ezt se fogom elengedni. Nem engedem el, az biztos. Ilyet. Mindjárt elfogy a kártyát, tesó. Ha? Halod neki, látom. Nem baj. Nekem még van összesen 20-as erősségű Archer sorom, úgyhogy meg még a plusz ott van még 30. Ó, szasz. Szét lesz a lalázva. Így meg pláne. Jó. Nem szabad, fúj. Várjál, tudnék én is tikolyozni. Add fel, nem fogja feladni. Nem baj. Ez nekem kell. Hát Witcher 3 mi lenne? Látod? A címben ez nem volt egy jó trade, sőt kifejezetten szar trade volt. Igen, a második DLC-ben kifejezetten drágák a cuccok. Pin. Ellenfélnek nincs több köre. Passzolt. Azok nagyon szexi. Easy win, kérem a kártyámat. Mit kapok? Mit kapok? Koronát. Jó, itt is koronát. Domblathan a felderítő. Az mi a bánatos? Ez nem is ilyen pakli. Szkolyatáp. Jó.
Nem fogsz olyat elpaklizni itt úgyse. Erjel? Nem, másik oldal. Tamara! I'm looking for Tamara, the Bloody Baron's daughter. Your brother said I'd find her here. Wojtek send you, sir. How else would I know she was here? Wait a moment. Unokatestvéred vagy az I'll armor? fetch her straight away. Cica. Ronda vagy. You're looking for me, and who might you be? My father sends you? Yeah, to see if you're still alive. And well. I'm Geralt of Rivia. I'm quite alive and extraordinarily well, Geralt of Rivia. Better than I've ever been in this rotten life of mine, and now that you've seen me, I bid you farewell. Wait. We've nothing more to talk Micsoda about. modor. Igen, ez az egyetlen Got macska, ami every right to be megszűri. angry at your father, but he's worried about you. I have a right. Thank you kindly. So good to have the approval of his hired thug. And my father worries only about what to get soused on next. He's no saint, that's clear. But he's got the whole province on its feet looking for you. Finding you and your mother, seems to me there's nothing more important to him now. I know evil men. He's not one of them. Legalább nem Never showed alkoholista. such concern before, especially for my mother. He made a mistake and knows that. I'm not defending him, just saying that maybe he's come to realize what he's done and what you mean to him. Oh, wonderful. I'll bear that in mind. Did you really come all the way here just to tell me that? És Before te I hogy agreed to mesélnéd? look for you, your father told me his version of events. Tell me yours. Mine? It's dull as life amidst the swamps. My earliest memories are of a drunken father lying under the stairs, caked in mud and clutching a bottle. Next dozen years, pretty much the same. Father would drink, disappear for days, then come home in a rage and send furniture flying. Thank God for the war. I was glad every time they sent him off. And the quarrels. I remember him screaming at Mum, the thuds as he beat her, then her sobbing. I'd hide under my bed and long for silence. That's the long and short of it. Multiply by 19 and there you have my life. Finally we'd had enough, Mum and me. He crossed the line and we fled. Nem, úgy elég sár. Lehet azért macskából van ő is. Történt anyáddal. Wojtek claims your mother had strange marks on her hands, and that a monster dragged her into the woods. That true? We were riding towards the river. Suddenly, Mum cried out, bent over, almost fell off her horse. I rode up to her and saw something strange. Her hands were on fire. And then that De be volt mindenki ott leapt tépve. from the woods. I don't know what it was, but it roared so fierce my nose bled. I saw it topple trees. I've never been so scared in my life. And that thing grabbed my mum and disappeared into the woods. I wanted to turn back, go after them, but the horses panicked. Now I don't even know if she's alive. Miért vetéltél anyád? I don't mean to pry, but I know your mother had a miscarriage. His doing? He shoved her, she fell, that's how it started. We were alone, no one to help, blood everywhere. Worst night of my life. Sorry. Must have been hard for you both. Mum was in shock. She was raving that it was better this way, that she never wanted the child. Must have had a fever. She was losing blood the whole time. She didn't want the child? Said she'd sooner cut open her guts than bear another child from his seed. What will you do now? Find my mum? You realize that might not be that easy. Don't worry, I'm not daft enough to believe I can do it alone. I've got some new friends now. Powerful friends. They'll help me. Oszt azok kicsodák. Who are these friends, if it's not a secret? No secret.
Heard of the Church of the Eternal Fire? Nem A jó. priest helped me contact the Nem jó. Redanian witch hunters. Righteous, brave men. Bátor emberek They'll help me. azok. Találkoztam már pár, nagyon bátor. Who? Oh, him. I don't care. I won't go back to him. That bit of my life? Forgotten it already. Well, well. A witcher. Never thought the Baron would stoop to hiring a monster slayer. Az, Though hogy I hear you're lealacsonyodik. good at tracking things down. Osz, te ki vagy, he? Glad you know who I am. Haven't introduced yourself, though. Graden, witch hunter in the service of His Royal Majesty Radovid of Redania. I'm certain you've heard of us. Rings a bell. If the Bloody Baron sent you to fetch his daughter, you'd best face it. You will fail in your task. I appreciate your concern, but I don't need it. As for Tamara, she can make her own decisions. Noble of you. A killer for hire abandoning his bounty for the good of another. The hunters and the Church of the Eternal Fire thank you. So the Baron hired a witcher to find his daughter. Interesting. Ezen kívül nem sok minden rémlik róla. Desperate fathers have been known to do a lot to find their daughters. Unexpected from a witcher. I thought your mutations Elég egyedi modellje van a kis ruhájával, a kis tekercseivel, meg minden szarral, úgyhogy időt azt beleölték. Where are you gonna take her? Tamara must rest. Mindig is olyan érzésem volt ezzel kapcsolatban. When the warmth of the eternal Tamarának se volt restored olyan her hosszú strength, története itt we amúgy. shall see about finding her mother. Before you go, your father asked me to give you this. Clara? Father told you to give me Clara. Funny how he thought to buy Nyomkövető me van back with a benne. memory. Tell him one gesture could never make up for a ruined childhood. So long, Witcher. In spite of all, I'm grateful you gave me a choice. Didn't force me to go back to the tyrant. Hope you know what you're getting yourself into. Az én dolgom. So long, and good luck. Csak átadtam az üzenetet. Ssz. Faszom macska. Menj már le az asztalra, ott van a kaja. Szárva. Van fent valami érdekes? Rejtélyes levél. Nibbles. Mindenki készen áll, csak a te érkezésedre várunk. Amikor meséltem a parancsoknak elkötelezettségedről és a legesedésedről, azonnal beleegyezett, hogy befogadjunk magunk közé. Először előzetes képzésben részesülsz majd, de mivel már tudsz lovagolni és a kardot is jól forgatod, ezt a lényeget már elsajátítottad. Többihez nem kell sok idő. Amint magadra öltöd a színeinket, elindulunk megkeresni édesanyádat, és meg is találjuk, majd ezt megígérem, még akkor is, ha velem minden egyes talp alatni területét át kell fésülnünk ezért. Hát azt... Akkor kinek küldték, nem olyan... De mit csinálsz? Csináljad. Akkor a ládában egy vizes palack, hát persze. Because he's a spoon, azaz merőkanál. Nope. Valami érdekes. Málnalé, mennyi málnalé van itt? De túl zsúfolt ez a szoba. Könnyű. Tehéntej, nagyon jó. Akkor viszont meg a látásra. Beszéljünk ki a báróval, az a kérdés. Most? Igen, eredetileg is úgy terveztem. Valahol itt van még egy ilyen poszt, ha jól emlékszem.
Elkezdtem a Skyrim-et, meg volt az első 3, és azt kell mondjam, nagyon tetszik. Eddig nem találkoztam semmi game-breaking bug-gal. Párbeszéd tetszik, és alig várom, hogy folytathassam. Jó játék volt a Skyrim, én is hasonlót éreztem róla, csak azt nagyon elsiettem, mert úgy voltam vele, hogy én ezt streamen ki akarnám játszani, akkor geci sok idő lenne, hogyha minden szart megnéznék benne, amit csak meg lehet. Úgyhogy igazából csak a fő küldetésre koncentráltam egy idő után, de abba is benne lehet, vagy nem tudom, 200-300 órányi content, hogyha ember úgy akarja játszani. Nem baj. Jó. Van egy fészek, azt miért nem osztítottam el? Túl magas nem volt még hozzá bombám szerintem. Várjunk csak, azt mondja, hogy semmi. Az jó. Na de valamim. Nem kell. Ez a mérgezés, ez egyébként hasznos dolog. Előre erre pakolunk. Aztán majd utána elgondolkozunk a következő ponton. De szép az ég most. Ez a játék mindig gyönyörű. Mindig megállapítom. Minden újrajátszás alatt. De 4K tévén volt az igazi. Beletúrházik a fülembe. Hát ez okádik. Üdv. I'm listening. Gave Tamara your gift. How'd she react? Probably not like you'd have wanted. She threw the doll away. Threw it away? Oh, gods, I hoped, despite all. Hát, nem. Naív vagy. Well, what's of Anna? Still don't know anything specific, but I'm on her trail. Well, will you stand there like a knob? Find her! Very kedves. Köszönöm. De jó, ide jöttem. Na bazd meg, ezért jöttem ide, hogy lebasszanak. Hát köszönöm szépen. Hogy? Ló? Gyere, gyere keszeg, gyere rócs. Plöcce. Na. Menj már te ló! Hát borzasztó azt irányítani néha. Nem itt, később, itt megyünk, jó. Nem. És neked? Legyen reggel. Legalább látunk. Itt volt egy szörnyfészek. Itté. Let's go! Aha. Akkor a 9-es gúlok mi volt, amiatt nem jöttünk ide szerintem. La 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 la. Best combat music ever. Viszlát. Gyökér.
Nem vagy gyökér. Nem úgy értettem. Micsoda bitch slapet lenyomott. Hát az igen. Lehet meg is érdemeltem. Skelligai kombat muzsika. Skelligai muzsikák azok a bestek amúgy is. Összegészébe szerintem. Jobb a vámpírolaj. Jó, ez is meg volt. Akkor mi van még? Oda kéne mennünk most már lassan. Meg van még az 500 kérdőjel, úgyhogy akkor legyen az, hogy mondjuk elindulunk erre így kutyagolva, vagyis hát lovagolva. Így ott mondjuk átúszok, még azt útba ejtjük, azt meglátogatjuk még azt a hirdetőtáblát, azt utána ráállunk a erdő asszonyaira. Go, go. Jaj, ezért nem szeretek lovagolni itt az erdőben. Ezért futok inkább Geralttal általában. Helye! Íja. 10 pontos ugrás volt. Kérdés az, hogy mennyiből? Mik ezek a hangok? Ott vagyunk már? De jó az a Quen Shield. Mi lenne velem nélküle? Ghoul nest. Ought to just destroy it. Kijött egy megagúl. Jöhetnek vissza lakók, jó. Üdv! Kereskedő. Greetings! Mindig ugyanaz. Mindig ugyanaz. Neked már mintha találkoztunk volna, mert még szürke is. Ez hogy sikerült? No mindegy. Ez kell? Nem kell. Menjünk oda. Jaj, a folyópartra. Ezt miért lökött fel szegény asszony? Hülye ló. Illetlen, tiszteletlen. Nem mint, hogy én nem azt csináltam volna. Mi van? Egy én? Mi a bánat van? Jaj, ti tátott szájjal szaladtok bele a faszerdőbe szerintem. And if I don't?
Then you die. See this medallion? Gaffer! Gaffer! Shut it, Soulbag. Aye. Now I see it. We didn't mean no... Recognize the guild? Aye, Master. Forgive us for not remarking on it earlier. Please. Gaffer! Gaffer! Now listen. Might pass through again someday. Don't know when. But when I do, I don't want to run into you. That clear? As a summer's day, my lord. Godspeed you on your path. Megyünk egy másik híthoz. Maradj már csendben, most már nem igaz. Hol vagy? Gyere! Gyere, paci! Mágikusan átteleportált a vízen, meg a hídon, az a kedvencem. Az jó nagy bandita tábornak néz ki. Meg is... az jó nagy, meg is kenjük szépen Hangman's Oil-lal. Kronos és a Whispering Hillok közti elméletekről jut eszembe. Van egy olyan teória, ami szerint a Hilloki megbékőzött démon a krónok anyja, és messze nem volt annyira szemét, mint a lányai, mert nem követelt élő gyermeket áldozatként, míg a krónok több hatalmat akartak maguknak, ezért kinyitották a mutárt, és füleket gyermekeket gyűjtöttek. Nem tudom, az a Whispering Hillok az egy akkora kérdőjel egyébként, hogy ez mi a fene lehet. Tényleg rohadt sok teória van róla, de érdekes. Sztára ilyen... Nem tudom, az egy nagyon weird része, és örülök, hogy ilyen nyitottnak hagyták azt a kérdést. Ajjajjajjaj. Az meg. Nem már. Valami köze biztos van a boszorkányokhoz. És neked mi az elméleted róla, Daisy? Gondolkoztál-e már rajta? King. Na. Fordulj már oda. Na, hol az áru? Hol az áru? Birkabőr, nem kell. Egyikbe csak palack, nem áll. Valami nagyon... Damn it. Képesen állnak, nagy utána adok neked. Jó. Jó, tudom. Nálad biztos nincs, épp kiraboltak, vagy elraboltak. Ennyi? Nincs valami sátor, ahol vannak dolgok? Tele láda kincsekkel. Hopp. Hát, ez is elég jó. Alkímia paszta, ez van. Ott egy nagy láda. Számszerű. Na, milyen kis számszerűt találtunk. Tudom használni. Ez nem mindig magas szint.
Jaj, de szétrúgtam véletlen. Nem szándékoztam pedig. Jó. Azt még útba ejtjük. Aztán utána a hirdető tábla. Előbb átúszunk, azt hívjuk a pacit. Magyar Son of the Space lény átlet lények közé tartozható, klónok pedig csak kihasználtak a padósok babonait idélt természettel tényleg, és semmiért szinte bármit kerettek utások a parasztoktól. Ilyesén kilaki dérom, arra nincs elképzelésem. Valószínű, hogy a Conjunction idején jött át, mint minden nem világi dolog, de valamiért olyan ősinek tűnik az egész, mint hogyha még azt az időt is megelőzte volna. Lehet, hogy már itt volt azelőtt. De hát nekem sincs róla sok fogalmam, hogy mi lehet. De creepy shit, az biztos. Eltört a kardom. Na, ne ugrálj már! Kard, felszerelés. Van javítóm? Legyen javítóm. Ezt is jó, majd a másikat, hogyha éromlik. Úsz, Geralt, úsz! Nincs semmi? Ládika. Ennyi, ennyi. Ó, pedig úgy nézett ki, mint lenne valami kis kincs. Hát nincs. Kincs, ami nincs. Szóval már itt van közel, addig nem kell paci, úgyis neki mennék mindennek itt az erdőben. Örbelábi. Ják. Rockpackpag. Őrzött kincs. Ki őrzi? Damn, you're ugly. Íííí, de nagy maci. Így, hát tényleg semmit nem sebzek. Bestiaolajat rá. Bestiaolaj. Melyik a bestiaolaj? Megtalálom. Az kemény. Gyermekek megmentését választod, viszel egy fekete mént hozzá, majd követed rócson a mént, amit belekövetkezik a démon, egy idig vezet, nem tovább, így nem értem, olyan szabadítjuk egy gyermeket úgy, hogy hát ezt már tovább nem csinálták meg. Bár amennyi részletet belőltek ebből a játékból. Lehet, hogy cut content. Még egy ekkora játékból is, bazd meg, mennyi cut content van, az a durva. Ennyivel több lehetett volna még így is. Medve zsír. Ez a vért miatt? Ezt őrizte a medve? Hát... Na. Hát, ez meg sem érte. Szomorú vagyok. Azt mondja.
Jaj, balra, jobbra. Mit vársz egy medvét? Mondjuk igaz. Whoa there, Roach. Itt van valami Witcher set. Move it. Többek között. Not so fast, Place of Power, ugye? Magic. A place of power. Let's go. That's it, Roach. Come on, Roach. Kiváló Witcher-es hegyről lefele lovaglás. Na. Na. Menni fog, gyerünk, gyerünk. Úgy. That's it. Nagy ugrás, nincs nagy ugrás. Gyerünk, ugorjunk le, megcsinálod. Gyerünk, le tudsz ugrani. Jaj. Úgy. Hajrá, gyerünk, csináld. Arra megyünk. Úgy. Ez az. Ügyes, paci. Hey-ja. Na jó. Oda már inkább gyalog megyek. Szerintem a mosárból. Milk, freshly curdled milk. Eggs straight from the coop. Nary a trace of shit on them. Ez a szaros tojás legjobb. Show me what you... Az igazi. Ez mind van nálad. Hát bazd meg. 6-8. Tessék. Fogventezzünk egy kört. Én jövök először. Aha, az jó kombó, nagyon sok siege kártya, jó. Hol mondjuk. De nem kell. Ez nem lett jobb. Én köröm, én állom. Kezdjünk 16-tal a mélibe. Illás farkú. A gazdája. Nyomok egy kártyát, mert nem akarok már letenni. Azt akarom, hogy ő pakolj. Erre arra hoz még vagy 2. Pakolunk siege. Jago. Nincs más kártyát, csak szörnyed? Ez jó. Egál. Ez tüstú. Azzal nem fog. Kártyát. Jaj, csak elhúzom az időt, nyomok egy semlegeset. Nagyon jó. Lesz még pontom összesen. Ezt nem fogod le. Hát így 24. Ez mindegy. Persze.
Jaj, de aranyos. Dob ki a kukába, nem jó az semmire. Van hamar. Az jó range kártya, nem? Nem? Jaj! Nem. Hol vagy? Nem jó. Easy win az ám. Na, mehetünk oda, ahova mutatja a küldetésünk végre. Hol vagy keszeg? Itt vagy keszeg. Go. Ja, van pontom, most nézem. Azt mondja, hogy... jó. Akkor majd ide egy piros zsúnát fogok betenni. Átcsoportosítjuk arra az oldalra. Azt mondja, hogy gyorsan a kritikus találati esély. Az jó, nekem a crit chance az most kurva jó lesz egyébként. Ezt fogom kitenni, meg majd a poison-öst. Nem. Esélyt és sebzés. This. I need this. Na, igen, elindulhatunk arra, jöttek új kérdőjelek, most már minden kérdőjel lent van, itt délen igazából, csak még azt a kis Nilfgaardi tábort lehet megnézni. Keszeg, hát jó van, akkor legyen plöcce. Ha az úgy jobban tetszik, vagy lehet a rócs is, legyen a rócs. Legyen a rócs. Azt mondja Geralt, hogy legyen a rócs. Na mindjárt jövök, nyújtózzuk egyet. Aztán toljuk tovább. Legyen a ló, legyen tánc, legyen univerzális balhé.
Hello, mi ez a hang? Dig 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 dig. Én hallom csak. Jó, van valami a faluból. Ott volt valami nagy szákány. Helyderusnyák vagytok. Elpusztítom a fészketeket akkor is. Nyisz, nyasz, olyan jó őket megölni, mert hogy leesnek, instant ki lehet őket végezni. Hoppá. Hát ez... mi az? Az mi az? Ajjaj. Wyvern. Kérne. Nem vagy valami magas szintű, úgyhogy... Téged gyorsan elintézni. Ajjaj. Nem, fúj. Gyere lefelé onnan, azonnal, lelöklek. Vagy lelőlek, vagy nem tudom. Nem sikerült. Nem mész ti sehova. Csírájába elfolytjuk az ilyeneket. Nice. Azt azért valaki fizethetett volna valami. Na hát, ezek milyen questbe kellenek? Zárt palack, meg holló. Nem rémlik, most így esküszöm. Nagyon nem rémlik. Jó van, itt róccsal életveszély közlekedni, úgyhogy mindjárt ott vagyunk, innen már látom a whisperinget, a whispering treet. Ó, ez meg a... Ja, Johnny hangját! Aha. Meg vagyunk, megtaláltuk az ösvényt, vagy mit? Ösvény. Finom. Trail of Treats, azt. Csemegék ösvényét. A fülek. Nem a fülek. Ott van a fül. Szevasz Ákos! Követtük a csemegék ösvényét. És hol van az igazi csemege? Doug went in the kitchen, stole a hunk of meat. Cook gave him a licking, strung him by his feet. Cooked and bled him empty, stripped his skin off clean. Laughed and said, how tasty, best sausage I have seen. Cook's a stupid killer, shouldn't have ate the pup. Now we'll light a fire, gonna roast him up. 1, 2, 3, the one to fetch the kindlings. Thee! Szép versike. Már jártunk Oxenfordba is. Ne aggódj. Ti mi a fasz csináltok itt? Itt van a napközi. We's with Gran. But where did you all come from? We's orphans. All of you? There's a war, so there's orphans. Didn't know that? Jó van, mám kell köcsögnek lenni, na. Nem kapsz csokit vagy csalok, ha már itt az a... I'm looking for the witches of Crookback Bog. You looks like a witch yourself. The witches of the bog. We can't go in the bog.
Gran don't let us. When my brother Zemek went missing, Gran said it was because he went in the woods and got Igen, a lost. gyerekek nagyon csúnyák ebben a játékban. De valami eszméletlen. Szerintem Lengyelországban nem, tehát szerintem ott nem léteznek gyerekek, azt nem tudnak modellezni normális gyereket. Láthatok erre egy hamuszőket. A young woman got lost in the swamp. She has ashen hair and a scar on her face. You kids see anyone like that? Ain't no lassies here. What am I? You're no lassie. Lassies got tits. They do. Tits. Heard an old man say once, when the army was here, he says, hide them lasses in the woods. They's dazzling the soldiers with their tits. And it's torturing the poor lads. That's what he said. Cool story, bro. Az a lány bajban van ám. The girl I'm looking for, she's in trouble. I understand you might not want to help me, but you could try to help her. How you know she was here? I heard she visited the witches in the swamp. But there's no witches here. There's only frogs. And snakes. And Johnny. What's this talk? What John kind of is jabbering is Johnny. this, eh? No one allowed here. Just kids. My kids. They're allowed. But who are you, wearing swords like a bandit? Jancsi, az a Johnny. Who's Johnny? Johnny, Ez a Jancsi, hát a VR Jancsi. What's VR your Johnny. language? They tell tales and tales, naught but Szia, Bagoly. tales. Szép estét. Boszorkány vagy. Hát úgy You néz one of ki, the witches úgy, of the swamp? I hear Crookback Bog. Witch? Me? Nay, I've no broom nor hoe, not one wart on me nose. Got a pretty nose, see? Gwen's got a lovely beak. Oh, you darling girl. Oh, kids are so sweet. It's so sweet. You look after these kids? They're my grandchildren. Gran's good to us. Gonna be soup with scratchings for Nice. supper. Kids get lost in the Tovább ne woods. is menjél. I miss them. Seen them in the woods. No one has. Keresek Just talking to valakit. the kids. Asked them if they'd seen a young woman. I was a lovely young woman. Wore a long, beautiful braid my mummy did up for me. Had dresses with flowers on them. Maybe you've seen her. Nem erre Young, gondoltam. ashen hair. You're betrothed. Daughter, actually. Daughter? My dear, sweet little daughter. And her sister. Where are they now? Maybe they've come to some harm. Azt egy... A bit of help, please? A young, ashen-haired woman. Just need to know if you've seen her. What are you looking at, children? Wash your hands, we'll go catch crickets. Won't learn anything from you. Aye, 'cause I don't know nothing. That Johnny knows. He knows a lot. When I ask him something, he says, wait, I'll scratch my arse and tell you. Ugly word. What you saying? To the hut. You'll stand in the corner. I'll Fantasy make se lehet sure az you öreg do. asszonyája. Be gone. Be gone. Bigan. Megkeressük Jancsit. Aztán a Juliskát. Miért a zárt ajtón mennek be? Ez nem így működik. A nagyi nem túl szimpatikus. De kifosztjuk a házát. Legalább. Bolond zsája. Az öreg asszony, az is bolond zsája. Aha. Ez a hely olyan creepy egyébként, mármint egy sok gyerek meg amit tudom én olyan... Ó, de nem lehet bemenni. Még. Gyereknek értem, hogy az a neve, hogy Jenny, de ez magyarul Genny. Szaki. Genny Mikulajok. Igen, a zene is. Jó atmoszférája van ennek a helynek. Nem lehet. Nem.
nem szabad. Kényi, hát most na, hát az van odaírva. Az hittem ez magyar fordítás. Borkő. Na értem. Értjük. Gyere hülye gyerek, beszélünk. Can't come in here. Not allowed in here. I just want to talk to the boy. Not allowed. It's not allowed. He won't talk to you anyway. Gran don't like you. And Johnny's made up. And strangers steal kids. Hát ilyen rondákat, mint te nem. Hun van ez a Just tell Jancsi? me where I can find Johnny. Johnny's made up. Be gone. Be gone. Már megy. Ne lögdössé, megyek, he. Hallod? Hívd már ki az öreg Why don't asszony. you want to talk about Johnny? One of you knows about him. The others must too. It's just him who's pals with Johnny. They pick mushrooms and hunt snails. But Gran says Johnny's made up. Ezt te láttad? Have any of you ever seen Johnny? Of course. Looks just like him. Then why do you say he's made up? Gran says so. And Gran knows lots. Does your gran treat you right? She ever hurt you? Never. When we're bad, Never. she cries. She's scared. Says strangers might take us. And we'll disappear. The boy who plays with Johnny, he must be brave. Not brave, just stupid. Sat his bear paw on an anthill once. Van egy tábor itt velem be, ott csinálod. Előtte van egy tábla. Ott rezetelsz folyamatosan, azt egy-két őr gyors lelősz, azt visszamész rezet. Én úgy csináltam azt a pár achievementet. You gotta help me get your gran away from the hut so I can talk to Johnny's friend. All right, but you've got to do something for us too. Play hide and seek. Gran never does. Says her feet hurt. A Geralt fején ez... Nem akartak egy kis pénzt inkább, vagy Quentet. Let's play. You hide, but if I find you, you have to help me talk to the boy who knows Johnny. He thinks he'll find us easy. Means he's never hid from the black ones. Gyors, könnyen megtalált titeket, de bazzza meg. Count out loud. All your fingers, toes too. 1, 2, 3. Geralt hangján az az élvezet. 19, 20. Ready or not, here I come. Here I come. Na, azt mondja, hogy... Erre... Fixi 001, nagyon szépen köszönöm a követésed. Geralt a Pedovicser. Hát, ilyen hülye helyre bújnak el a gyerekek. Hol vagy? Ez neked bújó hely. Come out. Meg is érdemled. Követem a lábnyomaidat, te arról te nem tudsz. Az igen. Az derék. Mász utána, úgy. De biztos, hogy nem kéne, mert valahol leugrott, de... Nem ugrott le, hol vagy? De leugrott. Nyilván azért nem kemény a gyerek. Na. Hol vagy? Ó, Assassin's Creed-eset játszom, na figyelj csak! Ja nem, jó. Gyere elő, genny, látlak, hogy ott vagy. 20 másodperc alatt fölrohant a háztetőre. Bemázott a szénába. Hol a harmadik? Semmire kellő. Mikula, ott várjál? Az. Amúgy csak el akartam a szénát, izé. De neked ez búvóhely? Found me. Found me. Mindjárt talál. Engem keressetek meg. Úgy elbújok bazd meg róccsal a hegy tetejére.
életben nem találtok meg. Van még így... Ojjaj. Nézzet, már ez trükközik. Nem lett volna egyszerűbb egyébként megkerülni a házat. Nem, a szablakon kell kimászni. Hol vagy? A paróccsal, nem a sima rócs. Megvagy. Itt nem szabad itt szarni a sarokba, gyerünk kifele. Gonna show us some tricks when we get to the cottage. Felgyújtom a hajad végét, mit szólsz hozzá? Megignizzük. Found you all. Now you gotta keep your word and help me talk to Johnny's friend. Why wouldn't we? Promised, didn't we? Se kell vonni az öregasszony figyelmét. Gran! Gran! Bumblebee bit Yagner in the arse! Gran! Come! Don't be afraid. Don't know nothing. Ja, nem gondoltam rám komolyan. Where's Gran? She's busy. Na miért félsz? Why are you scared to talk? I'm not scared of nothing. You're all scared of something. You told me Rajtad. about Johnny otherwise. I'm worried about Johnny. He don't come round no more. Once, when we was mushroom picking, I saw his Milyen gomba? burrow. Biztos varázsgomba volt az. Gran yelled at me, said not to talk to strangers, 'cause then kids go missing. She worries about Johnny too, though she says he's made up. Where are you and your friend's parents? Dad, some starved, others were killed, like mine. One day, I went out at dawn to look for berries in the woods. Still some around back then. When I was coming home, I heard the yells, then laughing. Went up and hid in the bushes near the woods. My mum yelled, and the soldiers laughed. Laid my pa down by the barn door. His head clean off. And then my mum. It's all right. That's enough. I just want to talk to Johnny. He could know more than you. Not gonna hurt him, right? 'Cause he's real. He's not made up. I'm not gonna hurt him. Johnny used to be boy, 'cause Gran liked listening to his songs. When we was picking mushrooms, Johnny said he saw a girl with ashen hair in the swamp. Where can I find Az az, ami Johnny? érdekel. There's a little meadow on the edge of the swamp. This strange tree grows there. Look around. You'll see him. Thank you. Na, most hogy felkavartuk az érzéseidet, itt hagyunk. You're ugly. Ez a furafa? Ez a furafa. Jaj, ne.
Johnny's real, he must leave. Ezüstöt. Természetesen. Small footprint. Johnny's been through here. Merre vagy, Johnny? Gyere, Johnny, bravo, gyere, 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 Johnny. Hülye hangok vannak. Tracks lead to a burrow. Wonder what's inside. Cic. Johnny? De szép vagy. Don't be afraid. Szia, Cinema. You're a bucka? A luton? Golem. A godling. Not many of you left. I'm looking for a woman with ashen hair. Angyalfi. Seen her? Tell me everything from the start. Where did you see her? What was she doing? It's important to me. Why not? Nem tudsz beszélni. What's wrong? Can't talk? Why? Lost your voice? Nálam van. Már megtaláltam, idefele jövet. Want me to follow you? No choice, I guess. Szia, Bitang! Már nem sokáig. Mert mindjárt távozok. Hablatyoló, nagyon szépen köszönöm a followt, üdvözlény! Bár tényleg már nem sokáig, mert szerintem csak 10 percig ezt a questet még megcsináljuk. Watch out! Jó van, már nem olyan nehéz ez a kombat. Merre vagy? Gyere. Jó éjszakát, Daisy. Köszi szépen, hogy itt voltál. Szia, szia! This the place? Let me look around. Már lehoztam. Nálam van. Something that'll get you your voice back? Ah, the bottle from the nest. Already got it. Na, tessék. Mindenre gondolnak. Here. Whiskey! Slither! Ringworm! Rubbish! Bumblebee! Flabbergasted! Ha! The sound of it! Peter Piper picked Prince Proximo a pack of pickled peppers by the pontar. Done celebrating. My favorite words! Life without savoring the sound of surreptitious shenanigans is like licking snails through a cloth. Thank
you for this, noble whoever you are. Long Jó be vagy. your life. Hang on a minute. I helped you, now you help me. Would you turn this beautiful act of altruism into a banal bartering of favors? Hogy veszetted el a hangod? One morning I awoke and opened my mouth for my usual bout of singing with the thrushes. Lo and behold, no sound escaped. I tried and tried, almost burst a blood vessel. Then I went to the village, because word has it the new cunning woman works miracles. But people began crying out, "A smudger! A smudger!" and sick their dogs on me. Nem találkoztál kirával akkor? Not a bit. Well, I thought not. So it must be the crone's doing. Who else would curse me? Blackbird friend of mine located my voice, but I was helpless to retrieve it. Couldn't ask a raven friend to just give you the bottle? Megy egyére. Ravens serve the crones. They don't help no one. I'm looking for a young, ashen-haired woman. See anyone like that? Did I ever? Remember it as if it were yesterday. Soon as I woke, I went to empty my bowels. My favorite part of the day. Defecating to Ment the egyet sunlight. fosni, jól van. Downright glorious. Suddenly, heard a bang, so loud it couldn't have been me. And that lass appeared, out of nowhere. Young, ashen-haired, just like you said. Körülbelül. Wounded and panting to boot. She raced off towards the children's huts, quick as if the crones were after her. I yelled some unpleasantries. She disturbed my morn. Sadly, I'd lost my voice, so I don't think she heard me. I've been to the village in the swamp. Met a woman who might... Did she Talán seem egy fúria, nem tűnt Nuts, zavarosnak. completely. So I'm not crazy. That's no crone. That's the granny who takes care of the orphans. Claims the kids made me up. An orphanage in a swamp? What do you have against swamps? Lived here my own. Kik azok a What do you know fúriák? about the They're as old as this forest. Cruel, vindictive. What if someone does cross them? Might take his voice, might take his life. Depends on their whim. They're nasty. Although, they care for this land and its... Won't find them until Tőlük they kellene want to vigyázz, mit be kérsz found. tőle. See them until they want to be seen. But remember... És csak akkor mutatják meg magukat, She ran hogyha off ők toward the akarják. orphanage. Kids could not... That old hag don't speak to strangers, and you're... Will she talk to you? Nem I beszél, have veled spoken to her, beszélne. got my ways. So... Jó, én itt mentek egyet. És akkor majd legközelebb innen folytatjuk ezt a küldetést, mert most már én is megyek fürdeni és lassan aludni, úgyhogy ezt itt most beszüntetjük mára.